úgyhogy tartsatok velünk ebbe a kis vlogba. Sziasztok! Megérkeztünk Madridba. Hello! Sziasztok, itt Csenge, Claudia. Én meg Klau vagyok. Sziasztok, Tekla vagyok, és indulunk Madridba az európai premierre, a Chosen európai premierére, úgyhogy nagyon izgatottak vagyunk, ott lesznek páran a színészek közül is, és megyünk a Callao, vagy valahogy így kell kiejteni térre, úgyhogy tartsatok velünk ebbe a kis vlogba. Valamit mondani? Szorítsatok nekem, hogy találkozunk a színészekkel. Igen. Jonathannal. Igen, Jonathan Sahar kedvenc. Így van. Sziasztok! Megérkeztünk Madridba. Hello! Na sziasztok, megérkeztünk a szállásra Kinkeservesen, de itt vagyunk, mert itt nagyon bonyolult Madridba a közlekedés. És most, hát amúgy tök jó a szállás, nekem tetszik, sajnos aki fogadott bennünket, ő nem tud angolul, szóval még szerencsé, hogy pár szót megtanultam spanyolul, meg ugye a fordítót használtuk, és akkor így megértettük egymást, egyébként kedves volt, és akkor most nézzük is a szobát, tehát még most átöltözünk, meg minden, mielőtt mennénk a térre, mert hát igen, ránk fér az átöltözés, úgyhogy nézzük a szobát. Szóval így néz ki, szia Tekla! Köszönj! Hát ilyen kis barátságos. Szia Klau! Hello! Hi! What's up? Hola! ¿Cómo estás? Hogy vagy? És igen, itt fogunk aludni. Itt én meg Klau, és a kanapén pedig Tekla szeretne, ott mosdó. Úgyhogy that's all. De már most itt vagyunk a téren. Megyünk a térre, vagy nem, itt vagyunk a téren, de megyünk arra a térre innen gyalog, ahol van a vetítés, meg a rendezvény, úgyhogy milyen szépen vannak. Ez rengeteg. Una foto ahí, ¿no? Itt vagyunk már a téren, és láthatjátok, hogy ki vannak plakátolva, illetve hát a térnek ez a része. Mutathatod azt is fent. Itt a mozi, itt fogják nézni a 5. évadnak az első 2 részét azok, akik hát voltak olyan szerencsések, hogy megnyerték a jegyet, nyilván oda csak spanyol állampolgárok jelentkezhettek, viszont már az is nagy dolog, hogy itt lehetünk, és 5:30-kor, azaz hát körülbelül másfél óra múlva, csak hát már ide kell jönni hamarabb, hiszen nagyon sokan vannak már most, és így jó helyünk van, úgyhogy 5:30-kor, ha minden jól megy, a színészek is kijönnek, úgyhogy tartsatok velünk!
Vanessa, eres preciosa. Vanessa. Valahogy csinálj már! Sziasztok! Na most már itt vagyunk a madridi reptéren, a Barajas reptéren, és most már nem sokára úton leszünk hazafelé, viszont még így elköszönésképpen gondoltuk, bejelentkezünk, hogy hogyan is éreztük magunkat tegnap. Claudia kezdte, hogy érezted magad tegnap, elégedett vagy mi volt a tapasztalatod? Hát én nagyon jól éreztem magam. Nyilván az, hogy 5 órán keresztül átsorodtunk a téren, mire láttunk is valamit a színészekből, az azért kicsit elvette az élményt. Meg ugye végül nem is tudtunk közös képet se csinálni velük, de én így már annak is örülök, hogy ilyen közelről láthattam őket, hogy tényleg csak egy karnyújtásnyira voltak, nekem már ezért is megérte, hogy így láthattam őket. Tekla? Nekem is összességében jó élmény volt, hogy ezt a hangulatot így átéltük, a premier hangulatát láttuk a színészeket közelről, sajnos a fotó nem sikerült, ezzel bosszankodunk, de azért jó volt. Én is hasonlóan érzem magam, mint a lányok. Hát ugye 5:30 volt meghirdetve, és mivel 3-ra ott voltunk, és a színészek kiderült, hogy csak 7-kor, amikor az élőadás elkezdődött, pedig először úgy volt, hogy 7-kor már a vetítés lesz a nyerteseknek, na mindegy, úgyhogy 5 órán keresztül ott álltunk, és már nagyon fájt a lábunk, de Saciért, meg Johnnyért minden megérte, minden igen. fájdalom. Úgyhogy én úgy vagyok vele, hogy hát emiatt nem vagyok teljesen elégedett, mert ez a hiányérzet, mikor közel kerülsz a célodhoz, és már csak egy kicsin múlik, egy hajszálon a cél, viszont úgy is nézhetjük, hogy lehetünk volna hátrébb is. Tehát azt gondoltuk, hogy nagyon nagy tömeg lesz, és mi majd biztos hátul kullogunk valahol, ahhoz képest ott voltunk a második sorba. Igen. Tehát teljesen közelről láttuk őket, úgyhogy, és nagyon kedvesek a színészek, úgyhogy nekem ez így egy életre szóló élmény volt, Igen. úgyhogy köszönjük a spanyol tímnek. Igen, Aztán reméljük egyszer Magyarországot is felismerik, Ja, mert ugye jó az lenne. is egy célunk lett volna, hogy hát ha megismerik a magyarokat, hiszen ugye itt most a többi nemzetnek a vezetői is ott voltak, együtt szervezték. Igen. Hát ugye sajnos mi még nem tartozunk bele, de hát imatébok. Igen. Úgyhogy ennyi, köszönjük, hogy velünk tartottatok ebbe a videóba. És akkor sziasztok! Sziasztok!